Sziasztok! Ebben a videóban japán húsos batyut fogunk készíteni, vagyis gyózát. Én most ebben a videóban végig gyózának fogom ejteni, de attól függ, hogy melyik ázsiai verziót készíted, kicsit másabb a kiejtése. A japánoknál így hívják, úgyhogy én ehhez fogom tartani magam a videóban. Maga a recept igazából nem túl bonyolult, hisz amit csinálni fogunk, az két fő elem. Az egyik, ez a húsos keverék, amiben fognak kerülni dolgok, azt jól összekeverjük és hagyjuk állni, amíg elkészítjük a tésztát. És a tészta meg 3 elemből áll: liszt, víz és egy kicsi só. Ami talán egy kicsit nehézséget tud okozni, az az, hogy ezt viszonylag vékonyra kell kinyújtani. Nekem van egy ilyen kis tésztanyújtó gépem, amivel a lazanya tésztákat is szoktam készíteni, és azt a funkcióját fogom használni most is, és utána meg kivágom ezeket a formákat, amibe tölteni fogunk. De hogyha esetleg neked nincsen ilyen kis tésztakészítő géped, akkor az a lényeg csak, hogy minél vékonyabbra próbáld meg kinyújtani. Ezt lehet kisebb darabokban, tehát ne rögtön az egész tészta masszát próbáld meg vékonyra kinyújtani, inkább kisebb darabokat, és akkor azt lehet formázni. A húsos töltelékhez egy pár elemre szükségünk van. Az egyik az a hús. Én ehhez mindig vegyes sertésmarha darált húst szoktam venni, de természetesen elkészítheted sima sertéshúsból is. Én akkor tényleg azt javasolnám, hogy aminek viszonylag kevés a zsírtartalma, azt használd, hogy ne eresszen túl sok zsírt ezekben a batyukban, mert akkor annak nem annyira lesz jó íze. Tehát szerintem ezért ideális ez a vegyes verzió, mert ez nem túl száraz és nem túl zsíros. De ezeket el lehet készíteni természetesen csirke vagy pulyka darált húsból is. Azok talán egy picit a szárazabb kategóriába tartoznak, de hogyha te nem szereted a disznóhúst vagy a marhát, akkor természetesen azzal is el lehet készíteni. Na de akkor a darált húson kívül mi az, ami még belekerül? Természetesen káposzta. Ez valószínűleg sok lesz, tehát ezt le fogom majd mérni, és a hús mennyiségéhez fogom igazítani. Elég valószínű az, hogy ez a massza, amit összekeverek, ez sok lesz ahhoz a tészta mennyiséghez, amit majd kigyúrok, de mi a maradékot, ami nem kerül betöltésre, azt csak egyszerűen serpenyőben ki szoktam sütni, és főzök hozzá másnap egy kis rizst és egy tökéletes főétel. Szóval én inkább nagyobb mennyiségben keverem be, de hogyha nektek az úgy sok, akkor természetesen csak felezni kell majd az arányokat. De a végén meglátjuk, hogy mennyi marad, és akkor jobban meg tudom mondani, hogy pontosan mennyi is az, ami ehhez a mennyiségű tésztához fog kelleni. Tehát akkor ami még kell bele, az só, bors, szójaszósz, szezámolaj, szake, ez az a rizsbor, illetve gyömbér, fokhagyma granulátum és egy új hagyma. Talán ezek közül a szake ismételten az, ami nem biztos, hogy mindenkinek van otthon, sőt, ezt el lehet hagyni, ezt általában inkább azért használják, hogy a húsnak ezt az erőteljes hús ízét tompítsák, mert most azért ne bontsál meg egy üveg fehérbort, hogy egy evőkanállal rakjál bele, mert konkrétan csak annyira lesz szükség, szóval teljesen elhagyható, de én mindig rakok bele, nekem ez így bevált. Tehát amivel kezdjük, az az, hogy ezt a káposztát megpucolom, ledarálom, egy picit besózom, hogy nedvességet engedjen, és azt kinyomom belőle, és majd úgy kerül bele a masszába, ugyanúgy felaprítom jó apróra ezt a újhagymát, a többit meg adagolom majd hozzá, és amíg megcsináljuk a tésztát, addig meg nagyon jól össze tud érni ez a húsos keverék. Akkor kezdjük is a húsnak az összeállításával. Mint mindig a pontos arányok a leírásban vannak, de a lényeg, hogy ez kb. 300 g káposzta, szép apróra levágva a robotgép segítségével, és egy teáskanál sót raktam rá, jól összedörzsöltem, és hagytam állni egy fél órát, és most majd úgy fogjuk a húshoz rakni, hogy kinyomjuk a levét. Itt van az új hagyma is, azt is szépen apróra vágtam, és mint mondtam, a hús, ez 500 g, tehát ehhez az 500 g húshoz fogom az arányokat igazítani, de mint mondtam, valószínűleg fog megmaradni belőle. Na de akkor első körben a húst hozzáadjuk, és akkor mehet minden más.
Én nem szoktam ezektől félni, hogy kézzel összedolgozzam, ha fasírtot is csinálok, vagy bármit igazából, ami darált húsból van, és így össze kell keverni, mert szerintem így érzed a legjobban azt, hogy mennyire lett összedolgozva. Hát alaposan kezet kell mosni utána, de szerintem elengedhetetlen, tehát azért fakanállal nem tudod ugyanígy összekeverni. Na most egy pár percig kevergettem, és akkor egy ilyen kis masszát kapunk. Ezt most addig, amíg a tésztát megcsináljuk, természetesen berakom a hűtőbe, és legalább összeérnek az ízek. Állítjuk össze a tésztát, amihez 240 g lisztre van szükség, 120 g forró vízre és egy fél teáskanál sóra. És amit még nem mondtam, az az, hogy kukorica keményítőre is szükség van, de arra csak is akkor majd, amikor már kezdjük kinyújtani a tésztát, és formákra vágtuk ki, hogy a tésztalapok közé ilyet kell rakni, hogy ne ragadjanak össze. Azért nem javaslom a lisztet, mert akkor csak több lisztet vesz fel a tészta, de a kukorica keményítőt azt nem szívja be, és azt így könnyen le lehet róla porolni, mikor majd elkezdett tölteni. Szóval mindenképpen ajánlom, hogy legyen otthon ilyen, hogyha ezt szeretnétek készíteni, és nem szeretnétek ezeket a gyózalapokat egyesével így külön rakosgatni, hanem ha kell a hely, és egymásra kell rakni ezeket a lapokat, akkor mindenképpen a kukorica keményítő menjen közéjük. Miután kiborítottuk a tából, még ugye nem állt össze, de a lényeg, hogy egy ilyen sima kis gombócot kell, hogy kapjunk. Ezt addig kell gyúrni, hát ez lehet, hogy eltart egy pár percig. Hogyha így benyomom, és egy picit visszaugrik a tészta, akkor elvileg már jó. Én egy kb. 5-6 percig dolgoztam vele, amíg ilyen szép sima lett. Befóliázom, és csak ide a pultra félreteszem, tehát nem rakom be a hűtőbe, addig ismételten egy kicsit elpakolok, és akkor elkezdhetjük kinyújtani. Pihent a tészta egy fél órát. Amit ide készítettem, az egy ilyen kis, hát nem tudom minek mondjam ezt, pohárkának, csészének, valami üvegecskét, ami kerek a lényeg, és én kb. Akkorát szoktam használni, amekkora így a tenyere. Most tudom, hogy ez relatív, mindenkinek más méretű a tenyere, de csak így tényleg viszonyításképpen, hogy kb. Ekkora batyukat fogunk csinálni. Nincsen probléma, hogyha nincsen ekkora, ennél van esetleg kisebb, vagy egy picit nagyobb. A lényeg, hogy akkor a főzési idő ugye más. Én ezt a méretet szoktam használni, vagy van egy viszkis poharam, az is kb. Ekkora átmérőjű, azt szoktam használni arra, hogy ezeket a kis kerekformákat kivágjam a tésztából, és akkor kb. Egy ilyen teáskanálnyi, másfél teáskanálnyi hús fog majd beleférni. Ez most így elsőre kicsinek hangzik, de nagyon sok kis gyózát fogunk készíteni. Közben gondoltam, hogy ennél a magyarázós résznél lehet, hogy jobb, hogyha láttok. Na mindegy, szóval a folyamat az lesz, hogy megcsináljuk ezeket a kerek tésztaformákat, mint mondtam, kukorica keményítővel fogjuk egy kicsit befedni, hogy ne ragadjanak össze, és utána fogjuk elkezdeni megtölteni. És tényleg miután mindent megtöltöttünk, fogjuk majd elkezdeni kisütni. Tudom, nem a legegyszerűbb ez a gjóza készítés, de higgyétek el, hogy megéri. Természetesen vannak már amúgy nagyon jó fogyasztott kész gyózák is, illetve tudtok venni Ázsia boltokban gyóza lapokat is, tehát hogyha te otthon szeretnéd megtöltögetni, és nem egy kész fogyasztottat venni, akkor csak a tésztalapot kell hozzá megvenni, és akkor tényleg úgy ízesíted a tölteléket, ahogy te szeretnéd. Akkor most álljunk ennek neki, mert azért az el fog tartani egy darabig, mire kinyújtom és kivágom a formákat, és akkor utána mutatom, hogy hogyan töltögetem, és hogyan lehet ezeket esetleg megformázni.
Amint látjátok, egy ilyen kis darabkából ezzel a géppel azért egy szép hosszú tésztát kapok. Nekem ezen a kis gépen a 6-os fokozat az, amit használok a legvégén, tehát természetesen fokozatosan csinálom a nyújtást, és akkor most ebből fogok ilyen kis karikákat kivágni. Amik megmaradnak, ilyen kis cafatok, ezt a legvégén, amikor mindegyikkel végeztem, összegyúrom, és ezt is újra kinyújtom. És ilyen kis vékony tésztát kapunk. Amint látjátok, most az elején nekem sem tökéletesen kerek, de ettől nem kell megijedni, mert úgyis össze fogjuk csukni félbe, és össze kell nyomkodni, tehát nem fog látszódni egyáltalán, hogyha most nem a legszebb kerek formát vágtátok ki. És mint mondtam, egy kis kukorica keményítővel mindegyik oldalát lekenem, hogy aztán ne ragadjanak össze, mert egy idő után el fog fogyni a hely, úgyhogy muszáj, hogy valamilyen szinten egymáson legyenek majd. És akkor félreteszem, és ezt addig csinálom, amíg el nem fogy a tészta, de ezt a lépést kihagyom nektek, úgyhogy mutatom, amikor végeztem. Elkészültem a tésztákkal, fogalmam sincs, hogy hány darab lett, majd a végén meg fogjuk tudni számolni, illetve vannak itt ilyen kis cafatok, amik a végéből maradtak, ezek majd nem szép gyózák lesznek, de ezeket is meg fogjuk tölteni, hisz ne vesszen semmi kárba, de azt majd csak a végére hagyom. Ami a gjóza töltéshez még legyen ide készítve, az egy pici víz, amiben majd az ujjadat mártogatod, és amikor beleraktad a húst, akkor a szélét kell egy kicsit bevizezni, hogy könnyebben összeragadjon a két tészta, és úgy maradjon majd sütés közben is. Na de akkor én most mutatok nektek, egy 2-3 féle verziót, amit én használni szoktam, vagy csinálni szoktam, amikor gyózát töltök. És mint mondtam, kb. Egy ilyen 1,5 teáskanállal rakunk bele. Nem szabad túltölteni, mert akkor nem fognak összeérni a tészták. Tehát itt van, ennyit raktam bele, és akkor körbe vizezzük. Picit eligazítom a húst, és akkor csak félbehajtjuk. Fontos, hogy közben egy picit a húst is igazítsad, hogy az ne menjen két tészta közé, amikor így összezárod. Lapos aljat csinálsz neki, hogy így tudjon állni majd a serpenyőben, mert ahogyan én szoktam kisütni, az az, hogy így belerakom a serpenyőbe, kicsi olajon és egy kicsi vízzel, és én azt szeretem, vagy hát mi azt szeretjük, inkább így mondom, hogyha ropogós az alja, és ez a rész meg puha. De természetesen így, ahogy van, ezt te vízbe is kifőzheted, vagy gőzölheted is, akkor kicsit másabb a főzési idő, úgyhogy most azt a verziót csináljuk, amikor ropogós lesz az alja. Ezt itt jól összecsípkeded, és hogyha szeretnéd, ez így is maradhat. És akkor mutatok egy másik verziót, amikor már egy kicsit csinosabbra csináljuk, vagy hát én is amennyire tudom, csinosra csinálom. Bevizezzük, kicsit megigazítjuk a húst, összecsípjük, és akkor utána, ahol szépen összecsípjük, és akkor utána egy ilyen mozdulatot csinálunk. Hát most én ezt nem tudom, milyen mozdulatnak hívják, de a lényeg, hogy egy picit visszahajtasz. És akkor aki profi, az csinál ebből vagy 5-öt. Én általában 3-4-et szoktam, attól függ, hogy hogyan áll a kezemre. Ismételten egy kicsit meglapítjuk az alját, hogy szépen álljon, és akkor félretesszük. És akkor mutatok még egyet, és utána megcsinálom az összeset, valószínűleg azzal a fajtával, ahol egy kicsit hajtogatom a tésztát, és akkor végre eljön az a pont, hogy ki is lehet sütni. Fontos, hogyha szeretnél fagyasztani belőle, az tényleg még most, amikor megtöltöttél mindent, akkor rakd be a fagyasztóba, hogy ne ázzon el a tészta. Összecsípjük, lapítjuk, és így áthajtjuk. És itt is összecsípjük. És akkor egy ilyen kis
formát kapsz. Amúgy ezek is nagyon cukik, nagyon sokszor ilyen formában kapjátok étteremben, hogyha valami levesfélét esztek, de most ebből nem leves lesz, csak gondoltam, megmutatom, hogy így is meg lehet csinálni. És akkor, mint mondtam, én valószínűleg ezt a verziót fogom használni, ilyenre fogom addig csinálni, amíg vagy a tészta, vagy a töltelék el nem fogyott. Elkészültek a kis batyúk, összesen 30 darab lett, úgyhogy az lett megszavazva, hogy süssem ki mindet ebédre, és ami megmarad, azt vacsorára megesszük. Ez tényleg attól függ, hogy te mennyire vékonyan vagy vastagon hagyod a tésztát, de a lényeg, hogy 30 darabot készítettem, és majd a végén megmutatom, hogy kb. Mennyi hús maradt, nem sok, kb. Egy ilyen maroknyi hús maradt, azt meg majd kisütöm külön ebéd után. Na de a lényeg, hogy amit most csinálni fogunk, ebbe a serpenyőbe, ami nekem a legnagyobb lapos serpenyőm, rakok egy szezámolajat és egy kis olívaolajat, ezt elkeverem, felhevítem a főzőlapot, nekem 9-es a max, és egy ilyen 8-ason fogom sütni kb. Azért is ilyen magason, mert majd amikor elhelyeztem benne a gyózákat, akkor vizet fogok hozzáönteni, és utána lefedem. Tehát mindenképpen egy olyan serpenyőt választatok, amit le tudtok fedni, mert egy pár percig a gőzben fogjuk sütni, és a végén levesszük a fedőt, és csak azt figyeljük, hogy a gyóza alja mennyire pirult meg. Majd mérem nektek az időt, hogy kb. Mennyi idő alatt készülnek el, csak hogy tudjak valami időt mondani. Úgyhogy ez fog most következni, hogy kisütjük az összeset. És igazából annyit raksz bele, ami úgy szépen kényelmesen belefér, nyugodtan lehetnek egy kicsit szorosabban, mert úgysem fogjuk forgatni őket, tehát nem baj, hogyha szorosan egymás mellett vannak, ezért szeretem nagyon ezt a serpenyőmet, mert ebbe jó sok belefér. A víz mennyiség, amit belerakunk, az kb. Tényleg egy ilyen 2-3 evőkanál, mert fokozatosan adjuk hozzá. Lehet, hogy az első adag, amit belerakok, az nem lesz elég, mert azt fogom majd figyelni, hogy mennyire üvegesedik esetleg a tészta, abból látom azt, hogy jó lesz-e már. Csak hogy megmutassam, most egy kicsit több mint 2 perce van már fedő alatt, azóta hozzá se nyúltam. Visszacsukom, hogy halljátok a hangomat. Most még szerintem egy 2 percet simán fogom így hagyni, hogy nem nyúlok hozzá egyáltalán, és amint láthattátok, egy picit kezdett már üvegesedni a tészta. Tényleg attól függ, hogy mennyire vastag, annál gyorsabban történnek itt az események, és mindenképpen az a fontos, hogy a víz, amit kieresztett, az elpárologjon, mert akkor lesz csak ropogós az alja a tésztának. Most 4 percnél járunk. Fele annyi vizet öntöttem még hozzá, mint amit a legelején, hogy biztosan megpuhuljon a tészta, és hogy a hús is átsüljön. El is készült az összes kis gyóza, és igen, ez nem egy rövid folyamat, de én azt gondolom, hogy ha egyszer megcsinálod házilag, akkor nincs visszaút, és én azt mondom, hogy ez nagyon jó meal prep is úgymond, hogyha csak megcsinálod ezeket a kis batyukat, és rögtön mindet lefagyasztod, hogy ott legyen kéznél a mélyhűtőben, és akkor mégis tudod, hogy saját kis húsos batyukat eszel. Amit még hozzá csináltam most, az egy szójaszósz és rizsecet keverék. Ha csak szójaszószod van otthon, az is jó, de én akkor arra figyelnék oda, hogy ne túlságosan mártogass bele a gyózákat, mert azért annak nagyon intenzív íze van. Ez a rizsecet, ez pont egy kicsit abban segít, hogy enyhítsen ezen. Tehát én javaslom, hogy úgy egyétek, de akár annélkül is lehet enni, tehát így önmagában. Remélem, hogy tetszett nektek ez a videó, még akkor is, hogyha nem a legegyszerűbb ételről van szó a világon, és hogy esetleg kedvet kaptatok, hogy megkóstoljátok, elkészítsétek, vagy akár valahol elmenjetek és egyetek valami hasonlót. Köszönöm, hogy végignéztétek, és természetesen, hogyha tetszett, akkor megköszönöm, hogyha lájkoljátok, és hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, akkor mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk a következőben. Sziasztok!